Van 60 másodperced? Ennyi az egész, amire szükséged van ehhez a gyors és álomszerű tiramisuhoz. Vegyél néhány babapiskótát, mártsd bele gyorsan erős kávéba, ne hagyd, hogy elázzanak. Rakd őket sorba a táladba. Most keverj mascarpone sajtot, adj hozzá egy kis cukrot, adj hozzá tejszínhabot, keverd addig, míg szuper sima nem lesz. Kend rá a felét a piskótákra. Tegyél rá még egy réteg kávéba mártott piskótát, add hozzá a krémes keveréket többi részt. Szórj bőségesen kakaóport a tetejére. Tedd be a hűtőbe körülbelül 30 percre, ha ki tudod várni, de senki sem ítél el, ha azonnal beleveted magad. Gyors, egyszerű és teljesen ellenállhatatlan. Mentsd el ezt a videót, jelölj meg egy barátot, aki szereti a desszertet.